Szávasztok! Mai nap kijöttem, kicsit reggel kávézgattam, néztem, hogy nagyon jó idő van, mondom, kezdeni kéne magammal valamit, sőt nem is inkább magammal, hanem a motorral. Ez kezdődött a Plexi sztorival, látjátok, nincs a motoron a szélvédő, ennek majd egy külön történet lesz, erről lesz egy videó. Viszont utána gondolkoztam, hogy mit kéne még csinálnom, és a téli időszakban én azt gondoltam, hogy néztem a youtubereket a videón, a motorosokat, és mindnek a motorja föl van matricázva a YouTube csatornájának a nevével, ebben-abban. És ezen fölbozdulva én szerkesztettem magamnak egy logót, és elmentem és csináltattam matricát, ami itt is van a kezembe, és most ezeket fogom fölragasztani a motorra. Konkrétan ez ide fog kerülni, másik oldalra, és hozom a dobozokat, és a dobozokra is rá fog kerülni még egy matrica. Úgyhogy ez a videó az erre fog szólni, a matricázásról. Gyertek velem, ragasszunk! Első lépésbe, ugye ide fog fölkerülni a matrica, ezt egy picit természetesen egy jó órával ezelőtt a motort én lemostam, pormentes legyen a téli állás után. Jó, egy-két karika már volt az idén azért, de szépen ezt letörlöm. Nagyon frankul néz ki. És elvileg ez ide fog valahova kerülni. Sőt, nem elvileg, gyakorlatilag is. Ha minden igaz, úgy működik, ezt a hátsó részt le kell húzni. Ezt a hozaganyagot. Remélem a betűk maradnak. Fogom a cuccot, és ráirányítjuk ide szépen. Aztán, hogy mennyire lesz tartós, majd kiderül. És elvileg ennek le kéne most már jönni így. Nem néz ki rosszul. Talán itt van egy kis légbuborék. Nem vagyok egy nagy dekoros, de szerintem nem lett rossz. Ez gyorsabban megy, mint gondoltam, úgyhogy motor fordít, nézzük a másik oldalát. És természetesen erre az oldalra viszont a fölirat pont ellenkezőleg fog kerülni. Ezt is mindjárt lehúzom a hátulját, és ragasztom akkor ezt is ide föl. Előtte viszont egy kis takarítás, hogy biztos legyen a tapadás. Na nézzük akkor. Szerintem nagyon jól néz ki. Mindjárt hozom a kis pakulat, és azért ebben is egy picit így rányomkodom. Mintha egy telefont fóliáznátok körülbelül. Az ellenanyagot húzzuk le. Vagy hordozó anyag, bocsánat, úgy mondta a srác. Nagyon szuperul jön lefele. És a betű meg ott marad, úgyhogy ez lényeges. És akkor jöhet a következő pont, hozom a dobozokat, pattintom föl, ragasztom arra is rá. Akkor itt a doboz. Helyére, és akkor ide kap még egy logót. Első mozdulat, takarítás. Természetesen most a dobozokat is lemostam, de azért a mikroszálasnak a törlése az elengedhetetlen, én úgy gondolom. Szerintem tök jó. Föliratunk itt van. Mindjárt mérek egy távolságot, hogy ez mekkora. Azt mondja, hogy ez kereke 30 centi. Akkor innen följelölünk a közepétől, mert valószínűsíthető ez a közepe, 15 centi. 15 centi. Nagyon fasza. Ez a méret, ez így 3 centi. Mondjuk itt a vonaltól legyen mondjuk így 3 centire a teteje. Nagyon jó. És akkor innen is mérünk még 3-at, az
Úgy fasza. Jó, lehet, hogy itt húzok is azért egy pici kis vonalat. Aztán azt majd le lehet onnan mosni. Nagyszerű. És akkor a széle ott van. Na nézzük. Nagyon jó. És akkor ott a széle, ott a vonal alja. Még jó egyébként, lehet, hogy nem látjátok, de szerintem teljesen jól látható a vonal. Az is. Az is. Szupi, jól néz ki, és akkor kezdjük el így szépen rá tapiskolni. Nagyon könnyen működik, úgyhogy ha van ilyen ambíciótok, hogy matricázni akarjátok a motorotokat, bátran bármelyik ilyen cég, aki foglalkozik ilyen matrica készítéssel, vagy fölirat készítéssel, nyugodtan vágassátok ki, tervezésöttök meg, és akkor otthon házilag ezt így nagyon gyorsan föl lehet pattintani, én úgy látom. Szupi. Volt egy ilyen kis kártyám valahol, itt van a farzsebbe. Ezzel még gyorsan átmegyünk. De teljesen légmentes, úgyhogy tök jó. Na nézzük, akkor húzzuk le a hordozóanyagot. Jó, mert a betűk úgy látom azért ott maradnak. Szupi. Egy picit újra átmegyünk ebben a spaklival, de én úgy látom, hogy ez teljes légmentes. Nagyon szuper. Ami még ide föl fog kerülni, az nem más, mint amit szerkesztettem logót. Mindjárt megmutatom közelről is. Ez még ide föl fog pattanni, vagy a közepére, vagy a végére, ezt majd még mindjárt kitalálom. Nézzétek csak! Ha ilyet láttok szerte Európába, akkor nyugodtan fotózzátok, küldjétek el nekem, hogy ott voltatok, biztos, hogy örülnék neki. A döntést meghoztam, és középre fogom rakni a matricát. Ez a matrica tulajdonképpen ezt gyártottam belőle jó bőven, ez is simán ilyen lehúzós matrica, és ezek fognak fölkerülni az oszlopokra, ilyen-olyan táblákra, helyekre, úgyhogy ez viszont most ide fog kerülni. Ezt is szépen így az ujjammal rásimítom. Szenzációs. És akkor a motor átfordult, újabb doboz fönt van, kezdjük itt is a takarítással. Elvileg ez a matrica, azt mondta a srác az üzletben, ahol vásároltam, UV-álló, hőálló, fagyálló, úgyhogy bízunk benne, hogy hosszantartó lesz a matrica rajta. Nagyon jó. És a csatornát itt egyébként a QR kód segítségével el is éritek, hogyha valahol látjátok. Fasza. És akkor itt a végeredmény. Mai napra ennyit terveztem igazából, sokkal többet nem, viszont holnap, a vasárnapi nap még egy dolgot meg szeretnék csinálni, amit minden motorommal küzdöttem, a lömlőnek, a kipufogónak a takarítása. Ugye természetszerű, húzod neki, bebarnul, bekoszosodik, besarasodik, elszíneződik, viszont nemrégiben pár hete a csatornán bekövetett egy illető, nem titok, igazából akinek nyilvános a csatornája vagy a neve, azt rá szoktam pillantani, és a srác szintén motorozik, mint kiderült, és csinált egy ilyen kipufogó tisztítás, leömlő tisztításnak a bemutatását. Nem mai videó volt, több éves történet,
Viszont én ezt a szert, amit bemutatott, én ezt fölkutattam, és egy picit mindjárt megmutatom, kipróbáltam már. Nem tudom, mit ad vissza, amit az elébb mondtam. Nézzétek csak itt próbáltam ki. Nagyon pici szerrel, nagyon pici rongyal. Úgyhogy holnap ezt a sárgaság, ezt a barnaságot szépen végén úgy gondolom, hogy nagyon jól le fogom takarítani. Szenzációsan néz ki ott a dolog, úgyhogy holnap ezzel fogom folytatni, röggel találkozunk.